ilyen előfordul. Nagyon köver. Játszunk, Tudják én. Na most indítja a kicsi fülét. Még nem mozog a Gyermek volt minden óvodás. Tudod összezárni a lábacskáját, és figyel a kis füle zenére. Ügyesen? nem mozog a karikát, csak szépen a sarkokat fogjuk emelni.
Oda a törökülésbe lecsücsülünk, és amilyen ügyesek voltatok, egy nagy lány mutat be nektek egy szép táncot. Varga Kitike, itt vagy? Ide csücsüljetek le, gyertek ide egymás mellé. Varga Kitike, hol vagy? Gyere! Itt van Kiti. Na, hogyha ilyen nagyok lesznek, ilyen hajlékonynak, meg ilyen ügyesnek kell lenni, Varga Kitike, a pici óvodás korától ő is jár. Csücsüljetek le, és megnézitek ezt az egy táncot, jó? Gyere egy kicsit elré, ide nézed, mellé, a többi mellé menjél, mert nehogy megüssön véletlenül. Oda szépen, és nézzétek a nagy lányt, hogy kell táncolni. Nátszál kisasszony, mert olyan hajlékony, Varga Kitti Nátszál kisasszony. Nézzétek, milyen